Üdv mindenkinek, ez itt az internetadó. Ezt figyeljétek. Fidesz. 10 film. 150. Az körülbelül 7000 fő. Ha csak 700 megával számolom. Nézzük csak. Egy dokumentum az 2 mega, ami 300 forint. Egy óra Facebook használat 3000 forint. Hát tényleg gazdaságos, hogy még kell bemenni bowlingozni. Egy film 400 mega. Szép. Most azon gondolkozom, hogy gyakorlatilag, hogyha tipmixezem egyet, akkor csak egy órán át vagyok fönt. Az körülbelül jelentsen mondjuk egy 100 megabájtnyi adott forgalmat. Jobban utána nézték, ez pont így van körülbelül. Legyen 98-102 közt mozog. Akkor 100 mega, egy óra. Tehát gyakorlatilag, hát igen, 1500 forint, ami elmegy rá. És kérdés, mennyit nyerek. Fidesz. Én így